line producer, ez a legelejétől a legvégéig viszi végig a produkciót. Csinálok egy költségvetést, egy forgatókönyv alapján, ami módosul nyilván, miután már kiderülnek dolga. Tartja a kapcsolatot egyrészt a producerrel olyan értelemben, hogy a költségvetés betartatását azt mindig jelenti, illetve a gyártásvezetővel is egyeztet folyamatosan. Kell valaki, aki ezt az egészet átlátja az elejétől a végig, és néha finom hangolja a rendszert. A gyártási csapatban ugye van a line producer legfelül, utána a gyártásvezető, és utána a különböző gyártási emberek. Érteni kell az egész költségvetésnek a dinamikáját, érteni kell, hogy egy gyártási terv hogyan kollerál egy költségvetéssel. Néha takarító az ember, néha a megoldó, néha a főnök, néha a leges-leges legutolsó beosztó, de hogy mindig ott kell lenni, és mindig kell egy megoldással előrukkolni. Egy nagy adag pszichológia, nagy adag racionalitás, kombinálni kell tudni, és átlátni nagyon sok részleget. Nagyon komoly stressztűrő képesség kell hozzá. Sok sem alakul úgy, ahogy az ember tervezte, mindig rengeteg problémát kell megoldani. A mi szintünkön el kell jutni oda, hogy abból már egyértelmű utasítások és lépések következnek. A konfliktus nem lehet megkerülni. Kiöltözzük magunkat, és utána meg szeretjük egymást. Mindenkinek az a legemlékezetesebb rész, amikor valami lehetetlen, és mégis sikerül. Ambíció kérdés az egész. Hogy meg akarjál valósítani egy filmet. Ha ez téged motivál és akarsz ilyet csinálni, akkor legyél producer.